forog. Na ezt a csövet fogjuk kicserélni szépen. Ugye itt van egy csatlakozó, ez a túlfolyó, illetve itt megy bele ebbe a műanyag konzolba, valószínűleg itt enged ez a tömítés. Itt az új szett, vízpumpa, meg még egy fogó. Kurva drágák ezek a fogók. Apádnak mondd meg, ez 15 000, ez 8. Rakunk köré egy rongyot, hogy annyira ne legyen itt jó, ha nem muszáj. Anyádat. Kell egy dugó. Ez miért jön itt vissza? Nem, légy csak ezt nyisd meg szépen lassan. Nyithatod. Csíkom, itt a fagyálódba. Ja. Benne lesz a videóba? Ezt kivágjuk, hallod? Kivágjuk. Ez az, kiszedjük ezt a temítést. Nagyon jó. Anyának elrontjuk az autóját. Összefagyáloztam ott az egész motort, bazd meg. Anyám való. Milyen sufni szerviz ez te? Ez homemade szerviz. Anyám. Egy lapos csavarhúzót. Legyen kedves, hozzon kolléga. Az jó. Letakarítjuk közben a motort a vízzel. Ott meg a cuccok maradt. Hol? Ja, aha. Mi van ott? Jó van, ne törőgess, bazd meg, mert letörsz valamit. Ez jó videó lesz. Kibontottam volna. Bocs. Na, kilógozd a csöve. Ugye főszántodik az oldalán. Na, ide. Adtak hozzá ugyanaz újat? Aha. Van. Ritka. Ritka, mint a fehér holló. De a másikat nem, mi? Pontosan jó. Itt elvileg már talán nincs annyi víz. Mennyi több a csatlakozó? Kidobhatom, ugye? Uh-huh. Még nem rakom vissza. Hol a régi cső? Hozz vissza már, ne dob ki! Én tudja, hogy itt engedett, mert a koszt össze is szedte. De csak meg akarom nézni, hogy melyik.
Akkor dobd le. Szóltuk a klímacsöveket. Kész.